Szevasz, üdvözlök mindenkire ezen a szép napon, reggelen, délutánon, nálunk délután van, ahogy nem látjátok, de délután van. Az idő mutatom milyen kint, ilyen felhős, most arra pont annyira nem, de hidd el nekem ott a túloldalt, ott eléggé felhős rá az idő, amit esni akarna az eső, de ez nem fog engem megállítani abba, hogy vigyem a hajót, a csónakot a vízre. Ez az új, képzeld el, ez az új csónak, és ez nem az a csónak, amit a múltkori videóban mutattam, és az a csónak az már nincs meg, azt eladtam. A múltkor ugye lefestettem, ilyen szép lett, mutatok egy pár fényképet róla, hogy milyen szép lett, megtisztítottam, lefestettem, ami nagyon jól sikerült szerintem, és felraktam, ugye meghirdettem másnap el is, nem, rá másnap után el is adtam, tehát 7 napra rá el is adtam, aztán vásároltam egy másikat, ez is egy ilyen felfújhatós csónak, itt van kint, mindjárt visszük a vízre, apukámmal visszük a vízre, berakom az autóba, ilyen felfújhatós, ilyen oda bele fog férni a hátuljába valószínű az autónak, legalábbis nagyon remélem. És ez egy vadonatúj csónak, még sose volt a vízen, dobozva jött ide, úgy vásároltam meg, és rettentő jó áron sikerült ezt is megvásárolni. Úgyhogy el fogjuk ma kivinni a vízet, és kipróbálni, hogy egyáltalán biztos nem süllyed el, mert nincs rajtluk, de megnézni, hogy mégis milyen, ez ilyen 2,7 méter, majdnem 3 méteres kis csónak. Na mindegy, úgyhogy belehozom és beletaszigálom az autóba. Itt, látod, itt van kint hátul. Itt az evező, ezt is visszük az evezőt. Ide raktam, mert múltkor esett az eső, ugye és tegnap hozták meg, tegnap esett az eső, mikor hozták rá utána, itt nem tudtam kipróbálni. Ugye ma lesz az első nap, hogy ki tudjuk vinni, és megnézzük, hogy belefér egyáltalán az autóba. Legalábbis nagyon remélem, hogy belefér. Aztán visszük a motort is, és csónakázunk egyet. Mint egy kicsit csöbögne az eső. Na mindegy. Beleraktam az autóba, nagyjából befért. Berakjunk az evezőt, mi egy törölközőt oda, hogyha véletlen folyik a víz a motorból, akkor ne legyen ugyanaz autóba folyjon majd bele. Akkor is, úgyhogy most megyek, és felveszem apukámat. Ott szemben látod ezeket a felhőket, ilyen első felhő, mondta estére a jeget, meg a ilyen nagy vihart, bár tegnapra is mondta, hogy sok minden ugye nem lett belőle, de sose lehet tudni. Úgyhogy még mielőtt ideér közelebb ér, addig gyorsan gondoltam, elmegyek és kipróbálom, hogy mégis milyen ez a csónak. Egy kicsit nehéz volt betenni ide hátulra, azért befér, de egy utánfutó biztos, hogy jobb lenne. Bár ezt a csónakot lehet, hogy megtartom, ugyanis, hogyha veszek egy nagyobb hajót, ugye már nagyon régóta nézem ezeket a vitorlásokat, és hogyha veszek egy ilyen vitorlást, akkor kell hozzá egy ilyen kisebb, felfújhatós csónak, amivel a vitorlással ki tudok menni ugye a partra, meg a partról a vitorláshoz. És ez egy vadonatúj, tehát nincsen lefestve, nincsen megragasztva, már meg van ragasztva, de ugye eredetileg nem utána, hogy valami luk lett volna rajta. Úgyhogy egyelőre nagyon tetszik. Úgyhogy gondoltam, hogy meg fogom tartani, ha csak ugye ellen süllyed, vagy valami baja van meg, mert lehet, hogy sokat állt egymagába, bár a ragasztó szerintem akkor se engedte el. Csak közben nézem meg, befordulok. De majd megnézzük. Tehát azért viszem most ide le, hogy megnézzük mi milyen a csónak, ugye. Egyáltalán megtartjuk-e, vagy eladjuk. Megérkeztem itt van apukám, éppen próbálja a csónakot. Látod, ilyen szép, pici, nagy, közepes, nem tudom, majdnem 3 méteres, amúgy 3 ember fér bele, azt mondják, és 450 kilót bír el, vagy 2 felnőtt és 2 gyerek. Kiraktuk a motort is, az a jackik még benn vannak az autóba, benzin kell vinni magunkkal, aztán lemegyünk ide a vízre, ugye ide szoktunk lejárni. Még annak idején, mikor itt laktunk, nem olyan túl messze. Na mindegy, pumpáljunk és menjünk. Remélem lehet hallani, mit mondok majd a kamerán. Amúgy jó a csónak, csak nem menj olyan túl gyorsan, meg egy kicsit a labilis, de nem eresztette eddig még le, semmi baja. Egyet most itt körbe sétálunk, itt ezen a félszigeten, vagy szigeten, aztán megyünk valószínű vissza. Kiengedjük a vizet belőle, ugyanis sok víz bejött, ahogy mentünk. A tátuján van egy ilyen dugasz, amit ugye ki lehet húzni, és kimegy belőle a víz. Ahogy mondtam, 3 személyes,
de két felnőtt, meg két gyerek úgy belefér, tehát a hajóról oda ki a partig, szerintem arra tökéletes. Úgyhogy mész össze-vissza minden felé, főleg ilyen szeles időben nem a legjobb, de ki lehet azért bírni. Persze nem olyan nagy ügye, mint a másik felfújatós, ami volt a hétvégén. Ha lesz egy olyan hajónk, legalábbis hasonló, ugye az a vitorlás, szerintem az tökéletes lesz. Már írjátok meg, hogy mit gondoltok róla. Lehet, hogy egy kicsit nagyobb kellene, meg egy 3,5 méteres, vagy elég ez a... Ez 2,7 méteres, tehát majdnem 3 méteres, de nem egészen. Ugye van a 3-3-as, ugye? 3-3-as, meg 3-8-as, meg a 4,5-es, vagy 4-2-es. És az a baj, az még nem fog beférni az autóba, az meg kell egy utánfutó megint. Végeztünk, azt hittem apukámat. Épp hogy csak kiraktam, közben az eső még mindig nem ért, de képzeld, de lehet, hogy nem is fog. Vár most már azért jóval sötétebbek ezek a felők, mint voltak. Nem tudom, mennyit lehetett ott kint hallani, mennyit nem ugye ott a vizem, de... Tulajdonképpen ez szerintem egész jó, nem olyan ugye túl nagy, lehet, hogy egy kicsit kicsi, hogyha minden nap akarod használni, de szerintem a hajótól a partig szerintem tökéletes, ugye? Én, meg még valaki más, meg két gyerek, bőven szerintem beférünk. Tehát arra szerintem jó. Aztán képzeld el, visszajöttünk, és nézegettem a csónakot, az egyik fele lejje volt ereszve, mint a másik fele. Aztán nem más láttam rajt, ne lukat, képzeld el. Úgyhogy, csak megint mondom, képzeld el. Na minden. Úgyhogy azt meg kell ragasztani, amúgy azon kívül, a lukon kívül semmi más nem találtam, ami rossz lenne vele. Hazamegyek ezt a lukat most megfoltozom, úgyis jött ilyen foltossal, vagy minek hívják ezzel a... A ragasztóval, meg ezekkel a foltokkal, amit rá kell ugye ragasztani, ha véletlenül valami hibája van, és ezt fogom most használni. Remélem, hogy jó lesz, még a csónakhoz hozták, ugye biztos, hogy jó lesz. Egy lukat találtam rajta, többet nem. Remélem, hogy nem is lesz rajta több. Nem, lehet, hogy most lukat ki, fogalmam nincsen, mikor ott felfújtuk a fűbe, lehet, hogy volt valami, és egy szerencsétlenek voltunk, nem tudom. Úgyhogy ezt a lukat meg kell csinálni, azon kívül semmi gond nem volt vele. A motor ugye egy kicsit lassú, mert 3,6 lóerős, és engem meg apukámat elég lassan vitt, ahogy mondtam, a csónaktól a partig szerintem tökéletes, úgyhogy ha akarsz vele ugye körbe-körbe menni, akkor lehet, hogy nem a legjobb, mert elég lassú. Ugye a víz jön a fejedbe mindenhol, főleg most ilyen kicsit szeles az idő, de ezt ugye tudtuk, ez nem a csónak hibája. Hazaérkeztem, nem tudtam volna ez a luk. Itt van, kicsit letisztítottam. Látod, valami megkarmolta. Aztán lehet, hogy ott volt a fűbe, valami, ahogy mondtam, nem tudom. Vagy a vízbe, ki tudja, lehet, hogy valami kő. Úgyhogy ezt most levágjuk, rárakjuk, és megragasztjuk. Itt a ragasztó, ezzel jött. Van több színűbe, a fehérbe, kékbe, meg feketébe. A fekete jó lesz. Ilyen túl nagy üve nem kell hozzá. Készen vagyok! Közben van-e, hogy lement a napfel, kapcsoljuk ki, van itt a villany. Na, itt vagyok a Davisnek a szobájába. Davis, mi történt a szobába? Tegnap délután raktuk össze, komolyan mondom. Nem, raktam össze, nem a Davis, én raktam össze, és feleségem porszívózott, de meg összeraktam. De a Lego megint mindenhol van. Mi nyuszi? Mi a helyzet? Mi történt a szobába a Legóban? Az micsoda? Micsoda az? Ez a Lucas esernyőinek a tartója. Ezt elrakjuk, jó? Hogyan van itten? Mit csinálsz? Házi feladatot írsz? Ide letesszük. Rajzolsz? Amúgy elragasztottam a csónakot, kimostam a motort. Mi történt? Beverted magad, ottan. Nagyon ügyes voltam. Ami nincsen semmi baj. Kimostam a motort, és a motort mindig ki kell mosni, hogyha vizes, nem, sós vízbe használod, bár ilyen tengeri vízbe, akkor ki kell mosni a motort, mikor végzel. Mit csináltál, kukimuki? Ott, látod? Te. Ugye ki kell mosni, és a régi helyen, mikor a vízzel laktunk, ugye egyszerű volt, mert megérkeztem, kinyomtam, mármint felhúztam a motort, kimostam ott lent a víznél, és kész volt. Itt ugye haza kell jönni, ki kell vinni az udvarra, be kell kapcsolni, vizet engedni, egy kicsit olyan nehézkes. És, na mondjad. Mi a helyzet? Hoppá, mit csinálsz? Mit tudsz mondani magyarul? Tudod mondani azt, hogy nagy kanizsa? Szállj nagy kanizsa! Nagy kanizsa! Nagy kanizsa! Nagy kanizsa! Még valamit? Tudod mondani, hogy hello, szia, szevasz! Nagy kanizsa! Nagy kanizsa! Vicces, mi? Nagy kanizsa!
Nagy kanizsa. Say Budapest. Budapest. Yes, Budapest. Say hello, szia, szevasz. Budapest. Ah, Budapest. Hello, szia, szevasz. Hello. Budapest. Budu. Mondd, hogy Pécs. Budu. Pécs. Budu. Ah, Pécs. Kiskunhalas. Bul. Na minden, tehát ahogy mondtam a régi erre, ugye könnyebb volt így a vizet, a csónakot mosni, de, ja, úgyhogy most nem más fogunk csinálni, hogy játszani, tehát értelek, mit mondok, megragasztottam, remélem, hogy jó lesz, ha nem, akkor holnap újra ragasztjuk, majd holnap felfújom, megnézem, hogy jó-e, meg remélem, hogy nincs már más luk sehol sem, mert lehetem, hogy találtam egy másikat, lehet, hogy nem luk, lehet, hogy a luk, azt is megragasztottam, az ilyen fehér volt, úgyhogy van fekete, van fehér. Mit? Má. Pécs. Mi? P. Pécs. Má. Ne? Nagy kanizsa. Ne. Ne? Vicces, mi? Ne. Vicces. Ne. Ne. Vicces. Ne. Ne. Na, gyere, szedjük össze én a legót. Mit ez a kígyó? Hát, amivel anyukámat még annak idején megijesztettem a videóban, nem tudom ki emlékszik rá, meg ki nem, ugye fel volt kötve ilyen madragra. Na gyere, te is benne akarsz lenni, mi? Mi? Nézi a molna! Áááá! Sit on me! Na! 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 Mit csinálunk? Mi fogunk játszani? Na! Nagy kanizsa! Nagy kanizsa! Nagy ka Ni. Zsa! Na, amúgy a múltkor ugye a videóban kérdeztem, hogy kinek melyik videó tetszik. Sokan mondták, hogy jó a vlogos, jó az érdekes is, vagy legyen mind a kétféle fajta, úgyhogy most majd lesz mind a kétféle fajta. Lehet egyszerűen érdekesebb, lehet ilyen szellemesebb, meg ilyen vlogos is. Mai videó az ugye megint ilyen vlogos. Lehet, hogy több vlogos lesz ugye kijön a nyár. És ha megyünk a vízzel és lesz egy csónakunk, vagy egy hajónk, akkor ugye több vlogos videót lehet készíteni, vagy megyünk valamerre. Miért vágod a lábomat? Mi? Szép az ollód. Szép. Még szerencsé, hogy nem éles. Mi? Megvágod a szemvegedet? Hm? Mit? Mit csinálunk? Na, nem más csinálunk, mint ezt a mai videót itt most befejezzük, és majd folytatjuk tovább. Aztán lehet, hogy jövő héten meg már egy újabb csónak lesz, aki tudja. Majd meglátjuk. Majdnem minden héten. Nem minden héten. De ugye sokszor veszek és adok el csónakot, hajót, mindenféle fajta dolgot. Ahogy mondtam, az a másikat kivittük a vízre, elég stabil volt, nem volt úgy semmi baja, de szerintem jobb, hogy eladtam. Ugyanis így legalább... Mit csinálsz? Mi van a kezdve? Mi az? Te? Mi? Ez most miért rakjuk a fülemre? Na mindegy, ugye már ennyit mindenkinek tavalyi szép napot, jó reggelt, jó estét szeretnék kívánni, attól függ, amikor nézitek, vagy szoktam mondani. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!